akarod ezt az országot, melyet Isten neked átengedett kormányozni és védelmezni? Akarod? Akarjátok-e ennek a fejedelemnek alávetni magatokat, az ő országát erősíteni, igaz hittel megszilárdítani, parancsolatainak engedelmeskedni? Boldogan uralkodjék a népén, büszkén éljen a népek sokasága között. Megy neki hosszabb tartó életet, napjainak kelljen fel az igazság napja, és dicsőítessék meg Jézus Krisztus a te fiad által. Hatodik alkalommal mutatták be Székesfehérváron a koronázási ünnepi játékokat, melynek csúcspontja a koronázási szertartás játék. Minden évben a Magyar Államalapítás ünnepén egy-egy Árpádházi uralkodó életét mutatják be. A liturgikus királylegenda formájában életre kelő monumentális szabadtéri színpadi előadást a magyar királyok egykori koronázóhelyén nézhette végig a nagy érdemű. Bár a pápa kisebb istennél, de nagyobb az embernél. Ezért törekedjél arra, hogy cselekedeteid által részed legyen a szeretetünk kiváltságaiban. Tehát Rómában, július 18-án, a 13. adózási évben, Lotario di Segni, Róma püspöke jöttem alá. Szent István, Szent László, Könyves Kálmán, második Vak Béla és harmadik Béla után idén az Árpádház egyik legjelentősebb uralkodója, második András koronázási szertartását és életét vitte színre Szikora János rendező, aki egyébként augusztus 20-a alkalmából a Magyar Érdemrend tiszti keresztjét is átvehette a Magyarországházban, több évtizedes munkájáért a nemzetszolgálatában. Ahogy haladunk előre a történelemben, hát először is egyre több a tényszerű írásos anyagunk az adott uralkodókról. Amikor Istvánnal és Szent László koronázásával foglalkoztunk, akkor látnunk kellett, hogy hatalmas az irodalom, de ezek legendák. Ezek nem tények, tehát ezek legendák. Abban persze számszerű van. Viszont a második Andrásnál már nagyon-nagyon sok tényt őrzött meg a történelem. Ezáltal a személyes élettörténet egyre hitelesebbé és egyre jelentősebbé válik. És bizony ezeknek az uralkodóknak a személyes élete nagyon gazdag volt, nagyon izgalmas, tele persze konfliktusokkal, de hát a konfliktus az dráma, és a dráma akkor a színpad. Tehát azt kell, hogy mondjam, hogy ezeknek az árpádházi uralkodóknak az élettörténete az bizony színpadot kíván, vagy adott esetben filmet kíván, de bizonyos értelemben ez is egy színpadi film. Tehát az élettörténet személyessége az válik egyre jelentősebbé, és azt gondolom, hogy ezt tükrözi ez a mostani előadás is. A nagy király harmadik Béla halála után fiai között már jó ideje dúlt a harc. Apját Imre követte a trónon. Azonban hiába juttatta uralkodáshoz az öcsét, Horvátország, Dalmácia és Szlavónia felett, Andrásnak ennyit nem volt. Ő többre, a bátyja helyére vágyott. Betülkedésük megosztotta az országot. Imrének sok híve volt. De sokan gondolták úgy, hogy nekik akkor menne jobban a soruk, ha András volna a király. Ezért Imre, hogy a jövőt is megnyerve magának helyzetét biztosítsa, kisfiát, Lászlót megkoronázva megjelölte utódját. András börtönbe vetette, András feleségét, Merániai Gertrúdot pedig egyszerűen kizavarta az országból. Hozzátok elém az öcsémet! Hiába minden szándék. A sors gyakran fölülírja győzelmeinket. Imre súlyosan megbetegedett, és olyan lépésre szánta rá magát, amely mindenkit megdöbbentett.
nem szerettük egymást. Ne szólj. Nincs időnk vitára. Nem bízom az orvosokban, tudom, hogy hazudnak. A napjaim sora megfogyatkozott. Közel a perc, amikor nekem már nem bírnak meg többé. Amióta ismerlek, látom, hogy király akarsz lenni. Az utolsó kívánságom feléd az, hogy légy a testvérem. Visszaadom a szabadságodat, te pedig vigyázz erre a gyermekre és az anyjára. Úgy lesz, ahogy kíván. A bilincseket levetettem, de lelkedet ehhez az esküvőhöz kötöm. Minden úgy lesz, ahogy kéred, testvére. De semmi nem lett úgy. Andrészák koronája. A színpadi mű a magyar uralkodó életének három fontos eleme köré épült. A Bánkbánból már jól ismert Gertrúd királyné 1213-ban történt meggyilkolásának drámai ábrázolása emlékezetes pillanata az előadásnak. A koronázási szertartás játék csúcspontjának tekinthető II. András sorsfordító tette az Aranybulla kiadása. Keserűséget támadtak. Megerősítem tehát az ország nemesének és egyebeknek a szabadságát, és megígérem, a külhomból vendégek érkeznek az országba. Megemlékezvén a Gertrúd királyné korában történt keserű tapasztalásokról, az ország tanácsa nélkül tisztséget ne nyerhessenek. Az előadáson mindvégig futó szál II. András és lánya, a később szenti avatott Erzsébet kapcsolata, a világi és a lelki értékek ellentétéből fakadó konfliktus volt. Lakik ebben a házban valaki, aki ismer benneteket, aki meghallgat benneteket. Az ő ajtaján sosem kopogtattok hiába, nem kérdezi a neveteket és nem néz a vagyonotokra. Azt kapjátok, ami senkié és mindenkié. Menedékhez mindjártoknak, ahonnan új erővel folytathatjátok az élet tövises útját. Az tény, hogy tehát másfél órában azért nem lehet egy életutat bemutatni, itt nyilván csak stációk vannak, amik szintén nagyon kemény dolgok. Én ilyenkor színészként azt próbálom megkeresni, hogy hol tudok vele találkozni, vagy teszem azt most a legegyszerűbb dolog, amikor elveszti a Lajost. Hát ő még ott tök fiatal, tehát azért abban az emberben, ugyan én még nem vesztettem el, hál' Isten, a páromat, de hogy ott azért mindig eszembe jut, hogy Úristen. És az biztos, hogy megsegít, vagy az ilyen Stanislavski dolgok, gondolom, megsegítik. Maga a felkészülés is érdekes volt, mert ott rengeteg szakirodalmat adott a János, hogy mit olvassak, és ezek úgy mind úgy segítettek, hogy azt úgy mögé tegyem. Az uralkodó is ember, aki nem tévedhetetlen, és nem is mindenható. Erről tanúskodnak II. András tettei, később rossznak minősített döntései is. Azt azonban senki nem vitatja, hogy a Magyarország első alkotmányának is nevezett Aranybulla az ő érdeme.
egy ember, akit éppen királyák ennek, aztán elkezd uralkodni, vannak jó és rossz döntései, vannak kényszerpályák, aztán ugye a csúcs az aranybóla, amikor gyakorlatilag egy polgárháborús előtt egy pillanattal bármi lehetett volna, és egyszer csak meghúzza ezt a csúnya szóval érve ezt a lépést, hogy a hatalom bevezetett saját önkontrollt. És olyan kiváltságokat erősít meg, és ad passzusba, nevezhetjük az első alkotmányunknak is, ami 1848-ig ugye kisebb-nagyobb változtatásokkal működött is, ami egészen egyedülálló a középkorban. A Rákóczi Szövetség támogatásának köszönhetően határon túli magyar diák színjátszók is részt vehettek statisztaként a koronázási szertartás játékban. A fiatalok ott voltak a próbákon, és végig kísérhették az előkészületeket. Jó alkalom volt ez a történelem lecke átismétlésére is. Én egy kispap vagyok, és nagyjából én... hogy is mondjam, nem áll olyan közel hozzám ez a szerep, és azért volt izgalmas, hogy ilyen betekintést nyerni, hogy milyenek is voltak ezek a szertartások, hogy a papoknak mennyi részük volt benne, és hogy ez számomra eléggé új volt. Először nagyon-nagyon ijesztő volt, mert rengeteg profi színésszel dolgoztunk együtt, de egyre jobb lett a hangulat, és egyre jobb lett az egész próba folyamat, és én nagyon élveztem igazából, és az egész végére egy nagy dolog állt össze. Magtárainkat kifosztja, keleti kelvénket nyomorult, embernek nem nevezhető lények köré csavarja. A templomban Michel a drága ruháit szakadja, és az első sorból a neki... A nekünk fenntartott helyről, drága fiam, a magyar nő, szeretett hitveset, hátra siet a bénák és eszelős, a középen szemezik láb, nek vagyon térő cipőit, már a vise első perceiben a kíri alatt lerúgta. Én mondjuk rá nem így vártam el, úgy vártam el, hogy másmilyenek lesznek, de közben sokat segítettek, tehát hogyha valamire szükség volt, mindig megtaláltuk őket, akár öltözködés, vagy hogy mikor kimegy be, melyik jelenet jön, szívesen segítenek mindenkinek. A diákok egy kis filmet is készítettek székesfehérvári élményeikről. Összesen 5 alkotás készült, és ezeket be is mutatták egy minifilm szemle keretein belül a bemutatót követő fogadáson. Díjakat is osztottak a szervezők, az első helyezett a Tordai Színjátszók csapata lett. Jaj, hogy utálom a szoros helyeket? Sziasztok, az én nevem Zotyek, és megmutatom, mit műveltek a Tordai Jósika Miklós Elméleti Líceum diákjai Székesfehérváron. Azért hívták ide őket, hogy a királyi szertartás játékukban szerepeljenek. Bár titokban mindenkinek fájta fog a második András vagy Gertrud szerepére, a diákok megelégedtek az összesen 37 és fél óra próbálással statisztaként, hiszen jóból is megárt a sok. A sok próba mellett azonban akadt idő város nézni és strandolni is. Nem panaszkodtattok mi? Na de hívott a rendező úr, mennem kell, úgy néz ki, mégis megkaphatom második András szerepét. Szióka. Ez felháborító. A rendező úr azt mondja, testalkatom és statisztálásra sem alkalmas. Ha menjünk haza. A koronázási szertartás játékok és a köré épülő rendezvénysorozat megszervezését a kezdetektől fogva támogatta a székesfehérvári városvezetés.
Azt gondolom, hogy mindig meghatározó élmény ez, hiszen a királyi napok rendezvénysorozatunknak mégiscsak ez a lelke gyakorlatilag, hiszen alapvetően a célunk az volt ez az egész rendezvénysorozattal, és nyilván ez itt igazán tetten érhető, hogy arra a történelmi múltra emlékezzünk, ami ennek a városnak a hagyománya, ami az értéke, és ami nem csak a városiak, nem csak a fehérváriak számára, hanem a magyar nemzethez tartozó minden ember számára a magyar nemzet bölcsőjévé teszi Székesfehérvárt. Ez pedig természetesen hozzátartozik az a hely, ami ma már sajnos csak romjaiban van meg, de az a szertartás is, amit koronázásként szeretünk, tisztelünk, és ami a magyar állam működésének legalapvetőbb eljárása, illetve szertartása volt, és ez mégiscsak itt történt Székesfehérváron, azon a helyen, ahol ilyenkor a szertartásjáték megtörténik, és amikor az ember ezeket a gondolatokat ott hallja, amikor a szertartás mondatait hallja, akkor szerintem mindenki belegondol, hogy igen, ezen a helyen ez így történt meg sok-sok száz évvel ezelőtt. Székesfehérvár szűkebb városközpontjába Szent István magyar államalapító ünnepéhez kapcsolódóan a koronázási ünnepi játékok idejére beköltözik a középkor. Az összművészeti fesztiválon az Árpádházi királyok ősi koronázó városának falai között királyok, királylányok, lovagok jönnek szembe az utcán, fegyveres vitézek vívnak csatákat, énekmondók szórakoztatják a járókelőket, komoly és könnyű zenei koncerteket szerveznek a látogatók számára. Élvezzük egy kicsit mi is ezt a forgatagot. Köszönjük szépen, hölgyeim és uraim!